Üdvözleheletem mindenkinek! Én Arnold vagyok, te pedig a Travizer motocsatornát nézed. Ez pedig a Váradi Aréna. Na, üdvözletem mindenkinek! Én Arnold vagyok, te pedig a Travizer motocsatornát nézed. Na hát azért gyűltünk ma itt össze, hogy bemutatkozzak, mégis ki vagyok, mi vagyok, miért látod te most ezt a videót. Hát először is Nagyváradon vagyunk, Nagyváradon lakok, IT-val foglalkozom, és időnként felülök ennek a vulkánnak a nyergébe, és csapunk egy kört. Szabadidőmben szoktam motorozni, és gondoltam, hát ezt a vlogolásos dolgot ki kéne próbálni, úgyis már nagyon régóta szerettem volna, és meglátjuk, hogy hogyan fog alakulni. Rólam egy kicsit: én Tasnádon születtem, majd elköltöztem Kolozsvárra, ottan végeztem el a középiskolát, egyetemet, mesterit, majd dolgozni kezdtem. Onnan elkerültem Marosvásárhelyre 3 évig, és most nem régen költöztünk ide Nagyváradra, amit így most be is tudok egyúttal nektek mutatni egy kicsit, így a motor nyergéből. Miért hoztam létre ezt a csatornát? Hát elsősorban azért hoztam létre ezt a csatornát, mert először is ki akartam magamat próbálni valami új témakörbe, ami a videózás és a vloggerkedés. Ezek mellett pedig ezt szeretem úgy kétkeréken csinálni, ezért megpróbáltam összekötni a kellemest a hasznossal, és lássuk, hogy mi sül ki belőle. Nagyon kezdő vagyok, bakikat kérlek, nézzétek el, lesznek, igyekszünk ezen javítani, úgyhogy csak előre. Honnan kapta a nevét a csatorna? Miért Travizer, és mit jelent ez egyáltalán? A Travizer kérlek szépen a Travel Through a Visor gondolatokból származik, ami kb. Magyarra lefordítva utazzunk egy sisaknak a plexijén keresztül nézve, ami egy motoros feelinget biztosít, és erre szolgáltatott a csatorna, méghozzá motoros élményeket adjon utazásokról kétkeréken. Na, és akkor már megfognám az alkalmat, hogy bejelentsem mégpedig azt, hogy elindulunk a Nordkapra motorral, és azért használtam többes számot, mert nem csak én egyedül. Egy barátommal együtt, ő Marosvásárhelyi, aki először elutazik ide hozzám Váradra, és innen ketten lőjük meg majd a nagy utunkat Norvégia felé. Aki nem tudná, Nordkap az Norvégiának a legészaki pontja. Ez egy oda-vissza röpke 10.000 kilométeres út. Az országok már megvannak, hogy nagyjából melyik országokon megyünk át, és az kb. Úgy fog kinézni, hogy elindulunk innen Nagyváradtól, Magyarországon keresztül, és északnak veszik az irányt, Szlovákia, majd Lengyelország. Lengyelországot úgy teljesen átszeljük a nyugati részén, és elérkezünk a legnyugatibb kikötő pontjáig Lengyelországnak. Ott átkompolunk Svédországba. Svédországban elutazunk egész Jönköpingig. Ott találkozunk a másik barátunkkal, aki csatlakozni fog hozzánk egy részben az úton, és innen 3-an fogunk nekivágni Norvégiának Oszló irányában. Megyünk majd szépen nyugatra, North Atlantic Road fele, a különböző tájakat ottan megnézegetjük, bemotorozzuk, illetve majd elindulunk észak fele,
Satsper kb. Norvégiának a közepetáján pedig visszajövünk Svédországba, és Svédországon keresztül megyünk északra. Majd Nordkap előtt ismét bemegyünk, amit át kell menni Norvégián, mivel Norvégiában van, ezt amúgy csak magamnak mondom. Szóval mivel Norvégiába vissza kell menni, hogy a Nordkapot elérjük, ott fogunk tölteni egy pár éjszakát, meg is pihenünk egy kicsit, majd a hazafele utat vissza Finnországon keresztül fogjuk végigvinni, mégpedig Finnország, majd lekompolunk délen a balti államokba. Én megmondom az őszintét, én a sorrendjüket keverem ezeknek az országnak, de Észtország, Litvánia és Lettországon keresztül vissza fogunk jönni egész Lengyelországba, majd ismét Szlovákia, Szlovákiából Magyarország, Magyarországról pedig Nagyvárad, és ezzel fogjuk bezárni az utunkat. Röviden ennyi. Ezt a nagy túrát ezzel a Kawasaki Vulcan S-sel fogom megtenni. Itt most láthattok rajta dolgokat, de erről mindjárt mutatok egy részletesebb bemutatót, hogy mégis hogy néz ki a gép, hogyan megyen, hogyan van fel ekipálva, mert nem tudom magyarul, felszerelve, na csak eszembe jutott. És amint ez meg is van, lesz majd egy a következő videóban majd lesz egy ilyen bemutató, ahol viszont bemutatom nektek, hogy milyen felszereléssel megyek. Hát mert ilyen hosszú útra azért kell az, hogy legyen megfelelő felszerelés még hozzá mindenben. Röviden ennyi. Aztán így a Kawasaki Vulcan S-ről egy kis bemutatót. És adom az irányt Arninak, aki most rábeszél a videóra. Köszönöm a szót, no de csapjunk is a lecsóba. Mivel is vágunk neki Skandináviának? Hát, bemutatom a csatorna hivatalos hősét, ez itt egy Kawasaki Vulcan S. Nem egy tipikus unalmas túraenduro, hanem egy hamisíthatatlan, dögös, sor 2-es cruiser. 650 köbcentis, sor 2-es blokk, 61 lóerő. Egy alacsony építésű cruiser, ami alapvetően kényelmes és stabil, de nem egy kifejezett túramotor. Hosszú távon megvannak a maga korlátai. A tank például mindössze 14 literes, szóval 250-300 km-enként biztosan meg kell állnom tankolni. A legnagyobb szembetűnő változtatás egy klasszikus Vulcan S-hez képest az az, hogy a gumik lelettek cserélve gyáriról Michelin Road 6-osra. Ez nagyon fontos volt, mivel a régi gumi nem nagyon biztosított elegendő tapadást az esős, illetve vizes utakon. Ez nagyon fontos lesz majd Norvégiában is, és bizonyította magát az Alpokban egyaránt. A tájékozódást egy kormányra szerelt Aochi U6-os navigáció intézi. Offline térképpel rendelkezik, úgyhogy netre sincs szüksége, ami a skandináv vadonban elég fontos szempont. Ráadásul rá van kötve egy első és hátsó menetkamera is, ami folyamatosan rögzíti az utat, plusz jelzi a kerekekben levő nyomást. Így nem kell a telefont kitenni az esőnek, meg a rázkódásnak, és minden fontos adat előttem van. Hogy bírja a skandináv időjárást, kapott egy Puig szélvédőt, ami sokat fog segíteni a menetre és az eső ellen. A biztonság kedvéért egy masszív bukócső is felkerült rá. A pakoláshoz feltettem egy giviszettet, 2 oldaldobozt és egy hátsó topkészt. A full dobozos szettről most csak sajnos képet tudok nektek mutatni. Tudom, hogy sokak szerint nem egy ilyen motorral kellene nekivágni a Nordkapnak, de ez az én gépem. Ez van, ezzel megyek, és egy jó mondás szerint mindig az a legjobb motor, amelyik a garázsban van. Na szóval ezt a norvégiai kalandot megpróbáljuk dokumentálni, méghozzá úgy, hogy megyünk szépen ügyesen, és minden nap a motorozás után próbáljuk összevágni nektek a tartalmat. Majd ezt meg is tudjátok nézni a következő nap. Igyekszünk minden nap feltenni egy videót, lássátok az előző napunkat, az hogy zajlott,
és ha ez sikeresen össze fog jönni, akkor az azt jelenti, hogy semmi problémánk nem volt. Mert hogy nagyon sok probléma előfordulhat, és az egyik az az, hogy nincs internet, úgyhogy ezt nézzétek el nekünk, hogyha véletlenül nem lesz internet, és nem tudjuk feltenni az adott nap részét, hát a következő nap duplán kapjátok. Ennyit szerettem volna, köszi a figyelmet, lehetek jók, csókolomsztok!